Nekem ez egy hatalmas felelősség, hogy az ennyi ember 1 órát, másfél órát rám áldoz. És hogy ne adjak, tehát ezért izgulok, hogy ha egy gondolatot tudok adni, akkor én nyugodt leszek. Arra az egyetlen egyúttóra vagyok büszke, mert az gyerekimádó vagyok, az egyértelmű. És az egy gyerekbútor, tehát az egy templom, aminek az oldalt le lehet engedni. Na most azért vagyok arra nem büszke, hanem annak nagyon örvendek, mert abban olyan technikai dolgok vannak, hogy például a lecsukható, tehát eleve az, hogy egész nap nincs ott az ágy, tehát nem balesetveszélyes a gyereknek, helyet, nem foglal helyet, eleve a gyerek látja, hogy lenyílik, tehát az megint a templomtoronyban, ott abban is ruhák vannak, lent a lépcsőben vannak az ágynevők, fent a zsindet, ha felnyitja az ember, akkor ott vannak a pizsamák, a gyerek a lépcsőn megy fel, amikor le van engedve az ágy, az ágynak, tehát maga a templomnak az oldala, ami aztán leeresztve az ágy lesz, az világít, tehát éjjel, ha a gyerek felébred, akkor nincs sötét, nem fél, ugyanakkor nem zavarja a fény, de a másik az ágyat magasabbra tette, mint ahogy szokták, mert ha az anya le kell hajolni a gyerekén, elfájna a dereka. Tehát annyi nem beszélve arról, hogy úgy van, hogy a templom, a haranglábnak a bejárati ajtaján van egy gomb, azt ha meghúzza, akkor fent a harang elkezd harangkodni. Mostanában mindenki, az idősek főleg panaszkodnak, hogy így az idős, és jaj de rossz. Én egyik korommal se cserélnék a mostanival, mert ez még nem volt, és ez is olyan fantasztikus, hogy nem igaz. Csak másképp. Tehát az, hogy reggel 6-kor felkelek, jó dolgom van, ágyba kapom a kávét, megfőzöm a kávét, beviszem az ágyba, és még ülhetek egy órát. Amikor megnősültem, akkor azt mondtam, hogy jobb nővel nem csalom meg a feleségemet, mert akkor felborul a családi élet, és az nekem szent, rosszabban meg minek. Harmadik meg nincs, úgyhogy kész. Kihúztam a lovat magam ahol, kész. Harmadik változat nincs. És ebben is tartottam, egyszer megcsaltam, ez igaz. Van egy román író, úgy hívják Musatészko, és azt mondta, hogy ne te dicsekedj a nőiddel, hanem a nőid veled. És ez zseniális, ezt minden férfinek el szoktam mondani. Mikor elváltam és visszakerültem Németországban, beszélek róla, mikor visszakerültem Magyarországra, az első dolgom az volt, hogy eladtam az autómat, tehát nincs autóm, ezért nincs is feleségem, de... Erre szoktam mondani, hogy nem értem a férfiakat, mikor minél nagyobb autóból szállnak ki, annál beképzeltebbek. Hát én nem tudom, én soha életemben nem voltam beképzelni, amikor a 7-es buszon leszállok meg, akkor lehet senkinek. Igaz, hogy nemrég volt a költöztél Budapestre, egyszer fölmentem hozzád abba a kis lakásba, és kinyitottam a hűtőszekrényedet, mert mi vagyunk olyan kapcsolatban, hogy ezt megengedhettem magamnak. Azt hittem, hogy találok egy sört, könyvek voltak benne. Megjön a barátom, persze az első nekiugrik a jégben, és kinyitja. Azt mondja, te hülye vagy, csízját a könyvet, tartod a jégszám, mondom, te hülye, te vagy a hülye, a kultúra a legromlékonyabb, hát azt mondom. Tehát mikor volt egy születésnap, vagy valami 60-70 ember volt nálunk 3 napig. Az utcában nem lehetett beülni az autókkal. Tehát olyan tömeg volt, ilyenkor persze mindig felhívtam a szomszédokat, hogy este buli, jó. Volt egy olyan, hogy éjjel 2-kor feljött, és azt mondja, hát már nem lehet aludni, mondom, van egy megoldás, öltözve, gyere át. Hát 60 ember nem lehet megcsinálni, és 3 napig, sőt, a tanszék, a testnevelési tanszék, mert Bukfencet tanítottam az orvosin, a Bukfenc tanároknak, és mikor kimentünk, meghívtam a tanszéket, és kijöttek egy roburral. Az egyik kolléganőm, aki egy fantasztikus vagánycsaj, vívónő, Mari elnevezte a Hahót a busznak, mert ahol megjelentek Németországban, a parkolban a németek hahótáztak. És ő jól beszél német is, ment, és mondom, mit röhögtünk, hát így csináltátok, hát nevet németek. És megjelentek a busszal, és kérdezték, hogy hol lakunk. Úgyhogy úgy jöttek be hozzánk, a rendőr jött elő, a rendőrautó, és a robur jött utána. Most ez a 28 ember 3 napig, én voltam a legfiatalabb, magasan a legfiatalabb, és 3 napig nem állt le a zene. Én tudom, hogy Magyarország milyen, de ez az enyém. Másik meg nem az enyém. Németországban onnan tudtam, hogy nem az enyém, hogy mikor nyertek 30 aranyért, mert teljesen indiferens voltam. 1 méter víz volt Passzóba, elöntötte az árvíz a várost, szegények, annyi, kész. Mikor itt az orvos egyetemen tanítottam, akkor minden nap borotválkoztam, ez kényelemből van, nem szépségből. Minden nap borotválkoztam, bemondta rá, hogy elverte a jég a vet, és nekem fizikai fájdalmam volt. Tehát azt jelenti, hogy az ember itthon van.
A magyarságomat azt úgy szoktam leírni, hogy külföldön nem dobom el a szemletet, Magyarországon felszedem, és tényleg felszedem. Röhögnek is, hogy nem én szarházi, szedi a szemlet, szedem. Hát jövök ki, meg a teniszpárra, miért ne lennél fel? Ennyi. Én például nincs autóm, én például azt szórakozom, amikor megyek valahova, felülök a buszra, és mindig azt mondom, hogy egy svéd turista vagyok, vagy teljesen minden román, és nézem Budapestet. Hát fantasztikus. Hát sehol a világon egy sok szép épület nincs, sehol. Ezt merem állítani, sehol. Mert akármelyik főváros veszük, bent a belváros lehet, hogy szép, de itt Budapesten lehet utazni 1,5 órát busszal, és olyan épületeket lát az ember, hogy az valami döbbenet. Az, hogy a vakolat le van hullva, ez igaz. De maga, mint építészet, hogy mindig a családok sírnak, hogy nincs pénz. Na de, például ez ötlet csak. Szépen összerakjuk a vasárnapi kaját, kimegyünk a Népligetbe, leülünk egy padra, asztalok vannak, és ott megesszük a kaját, és a gyereknek megmutatjuk a mókusokat, és megmutatjuk, hogy a világon ilyen festő nincs, amelyik ilyen felhőt tudna festeni, és ilyen festő nincs, aki ilyen zöldet tudna festeni, és már történik valami. De manapság a nagy szegénységben minden egyes gyerek kólát iszik, az havonta 9000 forint egy gyereknek a kóla, 2 gyereknek 18 000, a mama még cigarettázik, a papa iszik, elment 50-60 000 forint úgy, hogy nem történt semmi. Ezt a lakásomat abszolút mindent én építettem, tehát teljesen. Amikor hazajöttem, eladtam az autómat, és azt mondtam, hogy dolgoztam eleget, én most csak megcsináltatom és kritizálok. Erre elsíztem a csípőmet, kórházba kerültem, mire kijöttem, leöntötték az ajzatbeton, 4 cm magasabb volt, mint a küszöb, az egész gipszalapot le kellett verni, és azt mondtam, többet ide nem jön be senki. Na most abszolút mindent én csináltam saját kezűen.